Sziasztok! Ma megnézzük az X-et. Mi újság az X-el, mit lehet róla tudni, hogy van, érdekli őt még te, bocsánat, ilyen jó magyarsággal. Szóval érdeklődik-e még felőled, gondol-e rád, érez-e még irántad bármit, ezt fogjuk megkérdezni. Előtte emlékeztetnélek benneteket arra, hogy hétfőn este 6-tól lesz az az élő közvetítés, amelyben az elengedésre adok, vagy szeretnék adni egy lehetséges magyarázatot, hogy miért működik nekem, és ezt szeretném megosztani gyakorlatban is, és ezzel azt szeretném elérni, hogy minél több mindenki tapasztalja meg, hogy milyen az, amikor végre elkezd működni az életünk. Úgyhogy a leírásban megtaláljátok ennek a regisztrációs lehetőségét, ugyanis nem egy ilyen élő vagy egy ilyen videó lesz, mint ez, hanem regisztrációhoz kötött, mert legalább a szándéknak meg kell lenni ahhoz, hogy működjön. Ez az első alapfeltétel, és az a regisztráció bár ingyenes, de mégis a szándék kinyilatkoztatására szükség van. Ez is az egyik ilyen oka, miért általában nem működik, mert hogy az ember csak úgy várja a dolgok alakulását, ami nem fog történni nélkülünk, és valószínűleg ezzel elég sok mindenkivel szembe megyek, és nem értenek velem egyet, nem baj, nekem működik ez a lényeg, és ezt szeretném megosztani. Na, akkor így a bevezető után neki kezdünk annak, hogy mi újság ezzel az X-el, mit lehet róla tudni, hol van, hogy van, mi az, amit most megosztanak velünk az energiák. Lássuk akkor, hogy van ez az X, mit tudhatunk meg róla. Mit tudhatunk meg róla? Úgy látom, hogy tévúton jár. Tévúton jár, mert valahogy azt hiszi, hogy az ő pillanatnyi nehézségei, illetve azok a dolgok, amik megnehezítik az életét, az egyfajta isteni büntetés, vagy átokverés. Nagyon ezt érzékelem ebben a két lapban, hogy itt ő tényleg tévedően érzékeli a valóságot, és ez nem csak az ő specifikuma, hanem például én nekem is nagyon-nagyon hosszú ideig volt ilyen téveszmém, illetve áldozat szerepem, amikor azt hittem, hogy ez égi büntetés, de valójában mindannyiunkban van egy árnyékén, az amit karmaként hozunk magunkkal, amit föl kell ismerni, és ha attól megszabadulunk, azt elkezdjük lehámozni magunkról, akkor kezdünk tisztán látni, addig meg ilyen nagyon ilyen tévutakra tudunk tévedni, teljesen észrevétlenül, és azt hiszük, hogy az a normális, és ő is valahogy így lehet, mert itt a többi lapnál látható, hogy ő neki van középen a gondolatai, a világának a közepében egy személy, aki idősebb tőle, értelmesebb, bocsánat, nem értelmesebb, hanem jobban tudja értelmezni a világot, mint ő, vagy legalábbis ő ezt feltételezi, és akinek a szavára, a véleményére ad, és én azt hiszem, hogy ő kifejezetten jó szívvel van ez iránt a személy iránt. Még az is lehetséges, hogy olyan új dolgokat tudott, vagy tud neki mutatni,
amire ő korábban nem gondolt. Esetleg más esetekben lehet, hogy az a gyermek azt jelenti, hogy ez a személy tulajdonképpen az, akitől neki gyermeke van, vagy szeretne, szóval, hogy ilyen is lehetséges. Na, megnézzük, mit jelent itt ez a hamisság. Mi az az áldozatiság, amiért ő ezt büntetésnek éli meg az életét? Mi az a hamisság itt? Mert újra és újra úgy érzi, hogy akadályoztatva van abban, amit ő szeretne, ami lehetséges egy ábránd, egy elképzelés például a családról, vagy egy családi mintából eredeztethető elképzelés, vagy onnan ered az áldozati szerep, hogy amit mondtam az előbb, ez a téveszme is onnan jöhet. Nagyon gyakran megtörténik velünk, és mint mondtam, ez bizony a karmikus feladatainknak a része, amikor ilyen dolgot élünk át, hogy erre rá kell jöjjünk, erre fel kell ismerjük, és utána el kell kezdeni dolgozni rajta, hogy ezt megértsük. Mondok erre egy példát. Nagyon sok esetben van az, hogy a családi mintában azt halljuk, hogy az élet nehéz, és az élet bizony bennünket ilyen nehéz sorsra kényszerít. És el is hisszük, mert ezt mondták a szüleink, meg még a nagyszüleink is, és ezt így teljesen el is hisszük. Igen, ám csak azt felejtjük el, hogy amikor ez bennük kialakult, az akkor történt, amikor mondjuk vége volt a II. Világháborúnak, vagy az utána következő időszakokban, amikor valóban nehéz volt az élet, mert most azokhoz képest, ha ezt vesszük, akkor egészen más a helyzet, ég és föld a kettő között a különbség, viszont ők ezt így akkor teljes valójukban mondták, és ez beragadta a családi nyelvezetbe, és ez ment tovább. És innentől kezdve ez egy önbeteljesítő jóslattá vált, hiszen amikor sokat mondunk valamit, vagy sokat gondolunk valamire, akkor ugye az égi energiák ezt a kívánságként értelmezik, hogy nehéz legyen az élet, és ezt kapjuk. És ezt bizony meg kell fordítani, na és akkor ez a karma része, hogy ezt felismerjük, hogy ez amikor keletkezett a családban, akkor valóban nehéz volt számukra, akkor valóban úgy működött az élet, és akkor, de most ez már nem igaz, és ezt kell megváltoztatni, például egy ilyen elengedés technikával, amit majd én mutatni is fogok, és amit majd 2 hetente mindig folytatjuk tovább. És egy másik ilyen példa az, amikor például ugye megint csak visszatérek, mert ez nagyon gyakori, hogy a II. Világháború után nagyon sok családban az anya egyedül maradt, és akkor az a mondás alakult ki, hogy mindent a nőnek kell viselni, mindent neki kell cipelni, mindent egyedül kell csinálni. És ez is egy ilyen egy családon belül elterjedt hitrendszer, de ennek az volt az alapja, hogy akkor olyan körülmények voltak. És ez ma már teljesen létalap nélkül használjuk ezt a kifejezést, csak mi vagyunk a korlátai annak, hogy miért nem engedjük meg például, hogy megosszuk a terheket. És ez ilyen nagyon messze menő dolgok, de pontosan ezért van az, hogy én azt mondom, hogy ezeket nem lehet ilyen hókuszpókkal, mágiával, meg varázslattal, mert ez nem ott keletkezett. Mindent úgy kell megszüntetni, ahogy lehet. Szóval itt valami ilyesmiről van szó az ő fejében, neki is lehet egy ilyen régről hozott hitrendszer, ami miatt ő ezt az ő életét ilyen áldozatként éli meg, áldozatot visz, mert hogy neki ezt kell tennie. És
és ennek így van a megoldása, és én ezért is fordítok erre túl sok, egyesek szerint túl sok figyelmet, hogy ezt elmagyarázom, hogy ennek van könnyű, hát nem könnyű, de nem olyan lehetetlen megoldása. Megnézzük még őt, hogy ki ő, mit tudhatunk meg erről a középső özvegyasszonyról, mi az, amit róla megtudhatunk, mit tudhatunk meg vele kapcsolatosan. Hát elképzelhető, hogy ő, amint az első variációban mondtam az előbb, hogy ő egy új szemléletet mutatott meg neki, akár magáról, akár a helyzetéről, és ebben a helyzetben például, amit elmondtam az előbb példát, akár azt is mondhatta, hogy hát bizony nem csak, vagy példának meg mutatta azt, hogy hát lehet, hogy nehéz a helyzet, de van megoldás belőle. És itt erről egészen azt látom, érzékelem, hogy ő egy ilyen személy az életében, aki mutatott egy fénysugarat. Aki azt mondja, hogy hagyd hátra már végre azokat a szövegeket, azokat a folyamatosan ismételt mondásokat, amit hozol magaddal, és cseréld le valami másra. Szóval egy ilyen szeméről is lehet itt szó, akit ő, hát így az élet, vagy a középpontba állít. Na de megnézzük, hogy te vagy ez a személy, vagy ki, és hogyan gondol rád. Szóval itt most a kérdés akkor az, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, hogyan gondol a nézőre. Amikor egyedül van, és amikor megengedi magának azt, hogy rád gondoljon, akkor azt érzékeli, hogy nagyon értékes vagy az ő számára, vagy értékes voltál az ő számára, és azt is gondolja még, hogy a kettőtök kapcsolata az nem volt őszinte, az nem volt tiszta, de az is lehet, hogy ennek ellenére mégis nagyon-nagyon erős a kötelék a kettőtök között. És láthatóan az, hogy rád sokat gondol, az nagyon erős és nagyon gyakori ezek a gondolatok, hogy veled foglalkozik gondolatban. Na nézzük még itt ezt a hamisságot. Hát ez a kettőtök kapcsolatát egy nagyon erős és nagyon fájdalmas emlékként őrzi magában, vagy úgy gondol rá, és újra följön benne ez a gondolat, még a gondolatra kérlek szépen, újra és újra előtérbe kerül benne. Igen, hát mi akadályozza meg őt? Hát hiába jön fel benne, egyszerűen a saját reményei, amiket ő elvárt volna a kettőtök kapcsolatától, illetve itt megint azt érzékelem, hogy az ő hitrendszere az akadály abban, hogy ebből tovább lehessen lépni, mert nagyon látszik az, hogy ő ebbe belebetegszik ebbe a sok-sok agyalásba, hogy most mi van köztetek, vagy mi volt köztetek, mi volt ez, miért van ez így, miért gondolok még mindig rá, miért így van, miért így alakult végül is ez a kapcsolat, szóval ez így állandóan ilyenek körül pörög az agya, meg az, hogy esetleg lehet-e kezdeni, de nem lehet úgysem, mert
mert az egész ilyen, úgyis ugyanaz ismétlődne, szóval, hogy ilyen a saját negatív beállítottsága, ami itt a legelején kijött, mondtam, hogy ő ilyen tévképzetben van, ez az, ami őt fogva tartja veled kapcsolatban, gondolati szinten is. Na, megnézzük azt, hogy mit érez. Ez az ex mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak. Ez a kérdés, hogy mit érez a néző iránt. Milyen érzések vannak benne. Hát bár nagyon szeretné azokat a találkozásokat újraindítani, ami volt köztetek, de az az igazság, hogy ő úgy érzi, hogy ennek szinte, szóval ennek nincs értelme, hogy ő nem is tudja, hogy miért lenne, vagy mire lenne az jó, hogyha ti újra találkoznátok. Nézzük még itt a kevés pénzt. Mi ez a teljes elutasítás a részéről? Ez megint itt az jön, hogy bár reménykedik ő abban, hogy ott van még kettőtök között a tűz és a szenvedély, de ő maga mond le arról, hogy ebben ő neki része lehet még. Na nézzük még a bírót. Tulajdonképpen lehetséges, hogy itt az történhetett, amit mondtam, hogy volt ott neki ott az előbb középen egy személy, aki fontos az ő életében, vagy fontos érzéseket tesz, vagy érzéseket keltett benne, vagy kelt benne, és lehet, hogy annak a nézőpontja az, ami őt teljesen elbizonytalanítja. Hát most gondoljátok el, hogyha ő valóban ez a személy egy teljesen új világot tárt fel, az elég rémisztő belegondolni, hogy akkor én most egy olyan életet kezdjek el élni. Ezt az általam egyáltalán nem preferált kontrollzóna elhagyás, vagy komfortzóna elhagyás arra buzdít, és most így a kontrollra gondoltam, hogy igen, ő szereti így leellenőrizni az ő saját kis életét, de azt hiszem, hogy ez is hozzátartozik ahhoz az áldozati szerephez, amit ő hoz magával, tehát ott nagyon nagy dolgokat kell neki hátrahagyni. Mi megnézzük itt a tolvajt. Lehetséges, hogy te vagy az, aki szívének kedves személy lenne, vagy, de fél attól is, hogy ez mivel járna együtt, fél attól is, hogy ez őt mennyire betekítené meg. És akkor ezt így azt érzem, amit az előbb is mondtam, hogy ő fél elhagyni azt az ismert világot, ahol ő van. És ezzel nagyon sokan vagyunk így. Ez teljesen az emberi tulajdonsághoz hozzátartozik, hogy csak szavakban vagyunk bátrak, és szavakban mondjuk azt, hogy igen, én nagyon is változtattam az életemen, én nagyon is, és tudok változtatni, meg hát a leggyakrabban hallott, hogy én feltételnélkül szeretetben vagyok, hát nagyon nem vagyunk ott, és azt nagyon-nagyon nehéz megtanulni, de azért mondom, hogy ezt így szavakban így nagyon tudjuk élni, de tettekben már kevéssé, és ő ugyanezt mutatja itt, hogy
arra fogja, hogy hát ez úgysem lehet jó, és közben meg valójában belül fél megtenni a lépéseket. Hát megnézzük, hogy akkor ebből mi fog kisülni végül is a következő 1-2 hetes időszakban, hogy fog-e ténylegesen lépéseket tenni, vagy mi fog ebből következni. Úgyhogy az a kérdés, hogy következő 1-2 hétben ez az ex fog-e közeledni, vagy hogyan fog viszonyulni a nézőhöz, ez az ex a következő 1-2 hétben, mire számíthat a néző tőle? Mire számíthat tőle? Láthatólag szeretne ő megújítani veled a kapcsolatát, szeretné, de itt vannak az akadályok, és azok nagyon nagyok, és megint a ház jött ki, tehát, hogy megint az a családi minta, akár az is, ahol van, akár az is, ahonnan az ő saját szokásait meríti, az mind-mind akadályként ott van kettőtök között, és ez itt nem nagyon fog feloldódni a következő 1-2 hétben. Ha megnézzük még ezt az ellenséget, hát a találkozásotoknak is akadálya ez a minta, ez, amit ő benne ott van, vagy az a család, ahol ő most van, és az a személy is, akit ez a lap jelöl, és ezt mondom, ez lehet bárki, akár a nagyanyja is, aki elképesztő hatással volt rá, vagy a szülője, vagy bárki, aki ezeket a ősi igazságokat, és ezt most idézőjelbe teszem, mert bizony ezek az ősi igazságok nagyon-nagyon megkötnek bennünket, és én már most úgy látom, hogy a mostani világunk, amiben most élünk, nagyon az a tét, hogy engedünk-e ennek az ősi igazságoknak a eluralkodását az életünkön, vagy képesek vagyunk-e tényleg a Teremtő felé fordulni, és a hitünk megerősítése révén nekiállunk, és szépen apránként ilyen sziszifuszi munkával, de elkezdjük legyőzni a karmát, mert most a következő időszakban nagyon is ez lenne a feladat, hogy a hozott családi mintákat, azokat győzzük már le. És ez mindenkinek, kivétel nélkül mindenkinek ott van az életében, és ezek a karmák, ezek jók is lehetnek. De azt is le kell győzni, mert megakadályoznak bennünket bizonyos fejlődésünkben, a saját fejlődésünkben, de hát mondjuk emberi természetünk a jót azt azért nem akarja kidobni, de van bőven rossz, amit le lehetne győzni, úgyhogy ezért is várlak benneteket 9-én hétfőn este 6-kor az élő közvetítésen, hogy ebben együtt dolgozzunk, mert nagyon-nagyon fontos időszak következik az életünkben, az egész emberiség életében, de mindannyiunkéban külön-külön is. Én meggyőződéssel mondom ezt nektek, mert érzékelem minden sejtemben. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogyha regisztráltok erre az élő közvetítésre is, minél többen gyertek, már látom, már vannak szép számmal jelentkezők, de még több mindenkit is invitálok, mert ha csak egy kis morzsát tudunk ledolgozni a karmánkból, már azzal is őrült nagy dolgot tudtunk tenni magunkért, meg az egész családunkért, meg a gyerekeinkért, az unokáinkért, és föl sem
tudjuk fogni azt, hogy mennyire egymásra épülő dolgok ezek, és hogy van kialakítva a világunk. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozást, ha még nem vagy feliratkozva, a kommenteket is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!